Milovanovic csúsztat. Ez... A labda. Fenyvesi vágja előre. Milovanovic jó volt a fejes. 0-0. Milovanovic csúsztat, de... Jól fedezi testtel a labdát. Itt már Erdei Gábor robog előre. Jó volt, addig nézett fölfelé, hogy mikor Milovanovic. Milovanovic, egy jól eltalált lövés. Nem. Szép öklözés Ilyéstől. Milovanovic fejel bele, és most ügyesen kitenni oldalra, így van. Dér Alex, Milovanovic. A hátul adogató Putnokiak hibájából helyzetbe kerültek az egriek. Háda megzavarta pisztolt, a labda Milovanovic elé pattant, aki ezúttal nem hibázott. A kifutó Burdum mellett helyezett a